Torma, avia apja. Vajda, a nagy graduálé. Kész. Nem kész, tiltakozott Kismari. Dehogy kész, Vitai. Tényleg? Nézett vissza a leltár jegyzékre Szabó. 20-as. Terrárium üresen. No ne, ezt azért nem. Eleinte igazán mulatságos volt, mulatságosabb, mint képzelte. Torma, akinek a férje Via apja, amellyel annyiszor végigmentek Marcellel, amikor Rómában jártak, és amely egyszerre felrém lett előtte, hogy a Porta Sebastianán végighaladva Cecilia Metella távoli síremléke felé haladt végig rajta a francia lánnyal, vagy Kismari sajátságos férje, aki nem egy szeméből, hanem 3 szeméből áll, mert a Lókon csoport 3 szeméből áll, esetleg 4-ből tudnélik, a kígyó is ott van. Mindez majdnem a könnyezési mulatságos volt. A padra borultak, úgy pukkadoztak férjeiken. De mihelyt kikereste Szabó a neki jutott férjet, azonnal vége lett az elragadtatásának. Amilyen mulatságosnak érezte volna, ha egy üres terrárium másnak jut férjül, annyira sértette Ginát. Tiltakozni is kezdett, azonnal fölállt, azt mondta, adjanak neki más férjet, neki az üres terrárium nem kell, ilyen hülyeséget ő nem játszik. Nem lehet, suttogta Szabó. Egyáltalán nem haragosan, inkább magyarázatképpen. Tilos válogatni vagy csereberélni, ez a játékszabály. Te vagy a 20-as, ez jutott rád, hiába. Törvény, suttogta Kismari. Törvény? Ugyan? Gina vállat von. Azt felelte, ez nem törvény, ez ostobaság. Így nem vesz részt a játékban. Ha nem kaphat más férjet, ő kiáll. Dehogy állsz ki, suttogta megint Szabó. De hiszen nem lehet. Mindenki férjhez megy. Ez itt így szokás. Tán nekem jobb jutott. Friedrich August Quenstedt. Azt se tudom kicsoda.